Szia Zé! Szervusztok, ciao! Hogy vagy? Minden szuper, süt a nap, jó időben, tavasz, úgyhogy minden rendben van. Hova tartasz éppen? Ha nem fogjátok kitalálni, megyek be a konyhafőnökbe. Egy kicsit megkínozni a versenyzőket. Hogy indult a reggeled? Hát teljesen simán, lazán. Kávé vagy tea kell, hogy elinduljon a napod? Én szigorúan mindig teázom, méghozzá Earl Grey-t vagy English breakfastet nyomok, kevés cukor, kevés tej, ez a recept. Reggeli embernek tartod magad? Hát nem tudom, az mit jelent pontosan. Korán kelsz? Korán kelek, igen, viszont morcosan, szóval vigyázni kell velem reggel. És most is vigyázni kell a forgóajtóval, de gyertek! Hol töltöd a legtöbb időt a lakásodban? Hát a statisztikailag, hogyha megfigyeljük, akkor az egyértelműen a hálószoba, mert hogy az ember azért 7-8 órát alszik, én is így szoktam. Ehhez képest igyekszem nem ilyen sok időt tölteni mondjuk a nappaliba, akkor inkább már elmegyek otthonra és csinálok valami mást. Ki volt életed első nagy szerelme és hány éves voltál? Ez egy nagyon szemét kérdés, mert pontosan emlékszem arra, hogy hol történt a szerelem, meg azt is, hogy mikor, viszont a hölgynek a nevére nem emlékszem. Mentségemre szolgálni, ez pontosan 40 évvel ezelőtt volt az óvodában. Mi a legidegesítőbb szokásod? Az, hogy hadonátszva, gesztikulálva, folyamatosan megállás nélkül dumálok. Mi a legszerethetőbb benned? Az, hogy hadonátszva, gesztikulálva, folyamatosan, hangosan dumálok. Mi a legviccesebb, amit magadról olvastál a neten? Az az igazság, és ez lehet egyébként, hogy minősíti azokat, akik rólam írnak, hogy nem szokott annyira vicces lenni. Általában inkább hülyeségeket írnak, vagy egyszerűen a száraz tényeket, amiket én meséltem el, és az nekem egy kicsit unalmas. Ó, szervusztok! Hogy kezeled a kritikát? Olvasol kommenteket? Én a kritikát azt jól bírom szerintem. Eleve, hogyha valaki kipakolja saját magát a netre, meg azt, amit csinál, akkor biztos lehet benne, hogy a kommentelőknek a nagyobb része azt fogja írni, hogy figyelj haver, béna vagy, tűnjél el, ezt én nem így csinálnám. Ezek lepattannak rólam teljesen. Mi az, ami még a bakancslistádon van? Hú, hát figyeljetek, 45 éves vagyok, ami azt jelenti, hogy még remélem, hogy nagyon sokszor fogom azt a bakancsot felhúzni a lábamra. Én világutazónak tartom magam, még akkor is, hogyha nagyon sok helyén a Földnek nem jártam, úgyhogy szeretném azokat a helyeket, ahol még nem voltam, azokat kipipálni, és eljutni minél messzebbre, ahogy csak tudok. Mi volt életed legmeghatározóbb filmje? Legmeghatározóbb filmem, hát van egy film, ami talán nem annyira közismert, ez az Isten városa, ami Rio de Janeiroba játszódik, az ottani favelláknak az életét mutatja be, és egyébként ez lehet, hogy nem lett volna annyira nagy hatással rám, ha nem jártam volna Brazíliában előtte is, meg utána is, és nem tanultam volna egyébként brazil-portugált, pont azért, mert hogy beleszerettem az országba, úgyhogy az nekem nagyon sokáig a kedvenc színem volt, és rengetegszer láttam. Mi az utolsó fotó a telefonodon? Az utolsó fotó a telomon, hát ezt én nem tudom, de megnézzük, jó? Spontán meg fogom nektek mutatni, várjatok, fényképek. Mennyire jellemző, egyébként nem tudom, látjátok? Ez, elmondom nektek, hogy egy zseniális kelbimbó saláta, tudjátok, hogy kinek a receptje? Az enyém! Majd ki is fogom pakolni, egyébként megtaláljátok a neten, szóval nem kell beparázni. Mi volt életed első munkája? Az első munkám egyébként az kapcsolódott a vendéglátáshoz, mert hogy pincérkedtem, konkrétan a Táncsics nevű hajón voltam felszolgáló, és ott pakoltam le poharakat, ez volt az első meló az életemben, amiért pénzt is kaptam. Hogyha lenne egy szabad napod, amikor semmi dolgod nincs, mit csinálnál? Hát tök őszinte leszek egyébként, én igyekszem úgy szervezni az életemet, hogy azért ilyen meglepetésnapok, ezek gyakran legyenek az életemben, szóval nem szoktam hátat dobni attól, hogy éppenséggel ráérek. És próbálok is egyébként készülni, tervezni, tehát hogy ne csak így egyszer csak így szembesüljek azzal, hogy úristen, nincs mit csinálnom, akkor is programom van, csak nyilván olyan dolgokat csinálok, amiket szeretek, elmegyek futni, elmegyek bringázni, és most majdnem azt mondtam, hogy vagy bemegyek a Street Kitchenbe, de hát aztán rájöttem, hogy hát az már meló lenne. Ki szerepel legtöbbet a híváslistádon? Hát ez egyértelmű, a Sári a barátnőm, de azért nem úgy kell elképzelni, hogy folyamatosan ilyen cicázós, romantikus üzeneteket küldözgetünk, meg hívogatjuk egymást, meg ez a teted le, nem teted le, hanem gyakorlatilag dolgokról szoktunk beszélni általában. Bár ő egyébként lehet, hogy igényelni, hogy egy kicsit föl is hívom, minden várjatok, hogyha ezt befejeztük. Mit írtál kézzel utoljára? Áfás számlát. Mi a legcikibb gyerekkori élményed?
Legcikibb gyerekkori élményem, fú, hát az, jó, elmondom, igazából az volt, hogy még indokolatlanul fiatal voltam ahhoz, hogy az legyen, hogy egy úszógumiba úszkáltam egy úszómedencében, és jött arra egy nagyon csinos dekoratív hölgy, frankó kis fürdőruciba, én voltam 5 éves vagy 6, és úgy néztem, hogy kicsúsztam az úszógumiból, és elsüllyedtem. Apámnak kellett kimenteni a víz alól. Sajnálom. Árulj el egy titkot a séfekről. Hát figyeljetek, egy külön 60 perces videót tudnánk arról forgatni, hogy milyen bűnös dolgaik és titkaik vannak a séfeknek. Én csak egyet fogok elmesélni, amiről tudom, hogy talán nem orrolnak meg annyira, vagy ha igen, akkor pedig állok elébük. Ez az, és ezt lehet, hogy nem gondolnátok, mert hogy mind a kettő ilyen Michelin csillagos, ilyen csávó, mind a kettő totálisan rá van kattanva a gyors éttermi kajákra. Mi az a legutolsó dolog, amit csinálsz lefekvés előtt? Nagyon-nagyon próbálom azt megcsinálni, hogy ne az legyen, mint az első, mert az első az, hogy nyúlok a telóért és megnézem, hogy mi van, hívtak-e, írtak-e, mi van, milyen idő van, hanyadika van. Ehhez képest próbálok odafigyelni arra, hogy amikor már ágyba kerülök, akkor előtte feltétlenül olvasással töltsem az időt, tehát akkor próbálok így elcsendesülni, fényeket leveszem, valamilyen újság vagy valamilyen könyv, és akkor erre tudok bealudni. A probléma az szokott lenni, hogy nagyon gyakran 2-3 oldal után arra ébredek fel, hogy a fejemen van a könyv. De hát ez szerintem elég gyakori, sok ember előfordul. És mit fogsz most csinálni? Hát és most, hogy beízítom magam, itt vagyunk ugye most már a kis pultomnál, megköszörülöm a nyelvemet, utána bejönnek a versenyzők, és jól szét fogom őket szekálni. Ennyi. Köszi szépen. Szevasztok!